összetörted egy helikoptert, most meg a budit. Hát mondom, hogy eljen már. Helikoptert nem megcsináltam. Nem visszatelükszoztam azokat a nagy szarokat a tetején. Nem? Hát na, aki egy helikoptert meg tud javítani, az csak összehoz egy rohadt budit. Adjál nekem 10 századszöget meg egy kalapács. VT-papír, textakorra pizza. Azzal felragasztod. 10 darab századszöges, meg egy kalapácsot, azt csinálok én neked olyan budit, hogy szarhasz bele látásról Mikulásig. Na, azt utána, hogy el voltunk ott, meg mit tudom én, azt meséltem, amikor a Tontenger alatti áron szolgáltam. Kérlek, mesélj! Lent azt így mondom az egyik gyereknek, hogy én olyan baszott álmos vagyok. Szundítanék egyet itt, de nem merek felmenni, mert jön az ezredes, azt széjjelüti az agyam. Szétlőttem a budéját, szétbasztom a helikopterét, hát nem fogja engedni, hogy aludja. Mondja, feküdj le itt valahol, hát befeküdtem egy baszott egy csőbe. Kurva kényelmes, beszészkel, mondom, még öreg, az ajtót behajtanád meg, kicsit volt szem előtt baszta a fény. Persze öreg. Egyszer csak hallok valami sípolás, valami sütegés, megint sípolás, megint sütegés. Utána hirtelen mindenhol víz, hogy felébredek a Fülöp-szigeteken. Cseszd meg! Mondom, cseszd meg! Én most komolyan mindjárt beszarnulak. Hát nem a torpedó vetőcsőbe feküdtem be. Nem mondom, basszátok, anyátokat is jöttek a kanibálok. Na velem nem basztok ki. Lehet, hogy itt áll a kisgatyával, meg pólóba, de a polcom mindig itt van. 3-szor figyelmeztető lövést adtam le a saját fejemre, amitől az agyam még tett mindenhova, amitől még jobban begerjedtek a kanibálok. Azt mondták, hogy lekvárős bukta. Azt rohantak, mint állat. Mivel mind a három találatot túléltem. Ezért a maradék 4 töltény rálőttem a törzsfőnökre. Na, akkor megállt mindenki. Azt a vízből érkezett tüzes, melyikű megőzte a parancsnokot. Mi? Háború, igen.